mostani madeirai utam alkalmával szeretnék külön tematikusan bemutatni olyan dolgokat, amelyeket szerintem nem szabad kihagyni, ha idejössz Madeirára, és ennek az egyik eleme lesz a gasztronómia. Nagyon-nagyon szeretek jókat enni, és az első étel, amit szeretnék megmutatni, az mindjárt gyakorlatilag az egyik legegyszerűbb, mégis az egyik legnagyobb kedvencem, ami pan con chorizo névre hallgató étek. Tulajdonképpen ez egy kenyér, amit nem sütőben sütnek, hanem rostlapon sütnek, és chorizo szalámival töltik, és amikor kérsz egy adagot, akkor megkenik fűszervajjal, egy picit beleolvasztják, és belülről valahogyan így fog kinézni, és rendkívüli módon finom, egy kis édes burgonya van még a kenyér tésztában, azt majdnem kihagytam, és nagyon-nagyon ajánlom, hogy kóstoljátok meg, és van ennek egy másik változata is, amit éttermekben előételként szolgálnak fel, azzal folytatom. Egy újabb helyi jellegzetességet szeretnék megmutatni nektek. A gasztronómiából kiemelve egy italról van szó ezúttal, Poncsa névre hallgat, megmutatom először is. Citrusfélék vannak benne, általában citrom-narancs, de fogyasztottam már mandarinból készült verziót is. Ehhez adnak egy kis mézet, helyi rum féleséget, ami inkább egy cukornált pálinka, aguardente névre hallgat, és akkor ezt kérem szépen egy ilyen kis fa alkalmatossággal megkeverik, és aztán dunsztos üvegben megsékelik még, hogy egy ilyen kis italt eredményezzen, ami egyrészt nagyon édes és magas cukortartalmú, másrészt az alkohol is rendesen dominál benne, úgyhogy be lehet csicsenteni rendesen. Megiszom ezt, és aztán a mögöttem lévő étterembe fogunk menni. Meg is kaptuk az előételt, ami szintén egy igazi helyi specialitás, Bolodú Kákó névre hallgat, mindjárt közelebbről is megmutatom. És hát egy helyi kenyérfajta, aminek az az egyik különlegesség, hogy a rostlapon készül, és nem sütőben. És hát a másik különlegesség, hogy elképesztően finom, és a harmadik fontos jellemzője, hogy csak itt lehet Madeirán enni ilyet, se az Azori-szigeteken, se Portugáliában, sehol máshol. És a finom ételt bríszával öblítjük le. Így igaz, bríszával öblögetünk, ami szintén egy helyi specialitás, marakujás szénsavas ital, de a szénsavasság az olyan érdekes, valahogy úgy máshogy szénsavas, mint az otthoni szénsavas dolgok, de nagyon-nagyon finom, és ittam már ennek az azori megfelelőjét is, ez már a poncsa hatása. Szóval ittam már annak a azori... Szóval ittam már ennek az azori megfelelőjét is, azt ebbe a videóban megnézheted. Ez talán egy picit szénsavasabb, de egy kicsit ilyen karakteresebb, ha lehet így fogalmazni, annak ellenére, hogy ez nem egy bor. De nagyon fincsi, jó édes, amit én szeretek, Balázs már kevésbé, úgyhogy ő inkább a Bolodú Kákóba menekült. Bár ez egy olyan étterem, ahol pisztrángra vannak némileg specializálódva, mivel itt van egy pisztrángfort nem messze. Én annyira nem vagyok oda a pisztrángért, úgyhogy inkább valami másik helyi specialitást választottam, ami espetada névre hallgat, és egy ilyen nyársra tűzött marhahús csoda, úgy látom, hogy elég jó fokhagymás lesz, de mindjárt megkóstolom, és akkor ítéletet is mondok. Kijöttem ítéletet mondani, mert a többiek még esznek, és nem akartam őket még tovább zavargálni a videózásaimmal, ami már így is nagyon-nagyon kedvesen tolerálnak, úgyhogy ezúton is köszönöm nekik. A lényeg az espetada nagyon-nagyon finom volt,
Médiumra kértem, ez is ugye egyfajta steak gyakorlatilag, csak hát nem egy ilyen nagy steak, hanem kis kockára vágják a húsokat, viszonylag kis kockára, és nagyon-nagyon fontos ennél az ételnél, csak úgy, mint a steaknél, hogy valójában nem is kifejezetten a fűszerezés a legfontosabb, szerintem, hanem az, hogy mennyire van átsütve a hús. Mert ha túl van sütve, akkor cipőtalp lesz belőle, és itt, ha médiumra kértem az espetádámat, akkor tökéletes volt. Fokhagymás nem túlságosan, bár tele volt fokhagymával, de mégse éreztem azt, hogy túlságosan fokhagymás. Rendkívül ízletes volt, és amit elsőre már az illatából is kiszúrtam, és az ízléből még meg is, bizonyosodtam erről, hogy faszénen készítették, úgyhogy gyakorlatilag egy faszénen sült steak, ami nem steak formájú, de legalább annyira finom, úgyhogy ajánlom ezt az ételt. Igazából az összeset ajánlani fogom, mert már kóstoltam őket, és tudom, hogy nagyon finomak, csak szeretném nektek is megmutatni, úgyhogy mutatom is a következőt! Megint nem akartam bent sokkolni az utastársaimat, de elmondom, az espadát kóstoltam meg, ami az egyik, a legspeciálisabb madeirai fogás, ugyanis espadát 2 helyen ehetsz a világon, Madeirán vagy Japánba, úgyhogy ha Madeirán jársz, akkor az espadát kóstold meg, általában rántva szolgálják fel, és vagy banános, vagy marakujás verzióban, nagyon-nagyon finom, filé, úgyhogy nem kell a szákákkal se küzdeni, általában édesburgonyával szolgálják fel, előtte érdemes rákérdezni, hogy azzal fogják-e felszolgálni. Magnifique! Ez alkalommal egy óceánparti étterembe jöttünk kajázni, úgyhogy tonhalsztéket fogok enni. Ez nem kifejezetten madeirai étel, egy csomó más szigeten is ehetsz, de a helyi ételeket már végigzabáltam, úgyhogy most egy kicsit lazulok, azért mégiscsak az óceánból leszek, és azt meg tudom, hogy ebben az étteremben nagyon jól csinálják a tonhalsztéket, mindjárt véleményezem is. Csodálatosan finom tonhalsztéket sikerült az asztalra varázsolniuk. Nagyon-nagyon szeretem, amikor úgy sikerül elkészíteni egy ételt, ezt már az espetádánál is említettem, hogy nem lesz rágós, száraz kaja, hanem finom, omlós, szaftos, és ezt a tonhalsztéket itt így készítették el, úgyhogy ajánlom nektek a tonhalsztéket is, és egy dolog maradt hátra, mert végigértem nagyjából a kajákon. Szeretnék egy kimaradt dolgot megemlíteni, amit nem mutattam meg nektek, mert elfelejtettem a borkóstolón, hogy a Madeira bort is mindenképpen ízleljétek meg, ha erre jártok. Az abszolút Madeira specialitás, Madeira bornak hívják, ebből már eléggé lehetett is sejteni, és hasonló, mint a portói Portóban, úgyhogy ha az íz lett, akkor kóstold meg ezt, ha meg egyiket se kóstoltad még, akkor meg pláne kóstold meg, likörbor, szóval ne borra számíts, hanem inkább likörre, de a többit meg majd megízleled. Köszönöm, hogy a gasztrotúrámra is eljöttél, és ha tetszett a videó, akkor lájkolhatod, és fel is iratkozhatsz.